Tizedik helyezett Rick. Rick ebben az évben sok figyelmet fordított arra, hogy lelassítsa magát és jobban kontrollálja a bal kezét. Egy-egy tőle szinte megszokott DT player lett ugyan, de javarész snowmod mappokkal töltötte idejét. Sokat javított konzisztencián és pontosságán, technikai tudását is sokat fejlesztette. Mindez ugyan hátránynak bizonyult magas BPM-en, cserébe viszont lassabb, kényelmetlenebb mappokon sokkal jobban teljesít, mint valaha. A pontos streameléssel hadilában áll, ez tartja vissza attól, hogy áttörjön egy régen felállított falat. Kilencedik helyezett. Emu 1337. Emu nehézkesen, de megtartotta a helyét a listán. Az év döntő részét mapperként töltötte, ennek tudható belecsúszása is. Nagy részt skill fenntartó üzemmódban játszott, nem erőltette meg magát, hogy jobbá váljon. A számára élvezetes alternáló és általánosságban finger controlt vagy aimet igénylő mapokat részesítette előnyben az év folyamán. Viszont számos mapja rangsorolt lett, és bizonyos körökben hírnévre tett szert. Nyolcadik helyezett Zexian. Zexian meghallgatta a múlt évi videóban elhangzott tanácsot, és sokat dolgozott, hogy a BPM spektrum magasabb fele is kényelmesebb legyen számára. Sok játékosnál ez egy komfortzóna eltolás jelent, neki viszont sikerült szélesítenie rajta. Más szóval legalább olyan jól játsza a pontos technikát igénylő mapokat, mint a gyorsabb, streamesebbeket. Magasabb helyet is elérhetett volna, ha nem lett volna még két újabb játékos, aki a koordináció helyett a sebességet választja. Ha így halad tovább, jövőre könnyedén elérhet jobb helyezést is. Hetedik helyezett Skull, avagy Csusza. Több mint egy évnyi teljes inaktivitás után ismét visszatért játszani, amivel megszerezte magának a 7. helyet. Jelenleg ő a legrégebb óta regisztrált, nem szürke játékosunk.
Közületek valószínűleg sokan nem is ismerték még a játékot, amikor ő országos első és 2 digit volt. Továbbra is az egyik legstabilabb játékosunk a 140 és 190 BPM közötti mapeken. Szereti a kicsi köröket és egyáltalán nem okoz neki gondot pontosan eltalálni őket aimben és teptelésben egyaránt. Játékstílusa és mapekhez való mentalitása is tükrözi, hogy néhány éve mennyire más volt a meta, mint mostanság. A komplex ritmusok, alacsony BPM és rövid screen jumpok is jól mennek neki. Kiadásának köszönhetően sokan megelőzték ugyan, viszont megvan benne a lehetőség, hogy visszaszerezze régi helyét, ha újra kedvet kap a játékhoz hosszabb távra. Hatodik helyzet Ratina Nulla. Martin végre kamatoztathatta rejtett képességét, amit egészen idáig gyakorolt. Hitamarino ültöpléjei villámként repítették feljebb a rangsoron. Kicsit komolyabbra fordítva, Martin továbbra is játszotta a Mikben jó, 3 modifikációval streameket és jumpokat egyaránt. Nagyon jól tudja olvasni a mapokat, és a technikásabb darabok se okoznak problémát neki. Gyengesége a staminájában és sebességében rejlik, mely erősen korlátolja 210 BPM felett. Bizonyos szintig ugyan visszafogta remegését, habár még mindig előtör pár Richter skálán mérhető. Ötödik helyezett Csaba 2-1-1-2-3. Csaba is felszállt a Hidamari vagonra közel 2 nap erejéig, de nem kellett benne nagyot csalódni, hiszen nem sokkal utána igazi top playeket is szerzett. Egészen kezdőkora óta mindent Hiddennel játszik, a múlt hiánya nagyobb zavart okoz neki, mint a jelenléte. Stabilan javul, a mai napig az ország egyik legjobb leading képességével rendelkezik, egészen alacsony AR-től 10-ig. Mérföldeket javult a sebessége, habár a DT-t még mindig nem szereti. Nem is gond, mivel így változatosságot hoz a ranglistába a következő helyezettünkkel együtt. Negyedik helyezett Ziakix.
Múlt évi helyezését megfelezte, sebességét pedig, ha nem is duplázta, mindenképp megnövelte. Legnagyobb erőssége eddig is a nyersebesség volt, mára pedig mondhatjuk, hogy az ország leggyorsabb, stabil stream játékosa. Aimben is kitűnő, viszont közel sem olyan konszisztens, mint a jobb kezével. Igen, ő balkezes. A legnagyobb visszatartó ereje a hozzáállása. Nagyon könnyen és nagyon gyakran kiég. Amennyiben megerőlteti magát és kiköszöböli ezt a hibáját, könnyedén ugorhatna a globális ranglistán közel 500 helyet. Harmadik helyezett Moxie. Moxie egy hosszabb oroszországi nyaralás után ismét visszatért Magyarországra és a lista első dobogós helyére. Letarolta a stream mapek leaderboardját, hiszen ebben érzi igazán otthon magát. Távollétében kiképezte magát a pontos hardrockozásra. Csak Lexion tud versenyezni vele sok esetben, neki viszont kedvez, hogy Moxie nem szeret hiddennel játszani. A jumpok és a nagyon magas BPM az ős ellenségei, játékstílusa nagyon visszatartja célzásban. Mostanság próbálja javítani a finger kontrollját alternate mapekkel és harcol a gyors zenékkel. Nagy potenciál van benne. Ha a jobb kezét meg tudná javítani, ő lehetne Itke magyar megfelelője. Második helyezett Kelatis. Kelatis az év meglepetés tehetségű. Ő az első, aki a magyar ranglista tetejére ment egérrel, valószínűleg Pasli óta. Rengeteg időt fektetett a gyors célzás, magas approaching rate olvasás és alternálás elsajátításába. Ennek a kombinációnak köszönhetően nagyon nagy PP-re tett szert, habár a játék sok szempontját figyelmen kívül hagyta. Szereti a sebességet, ezért nincs ideje hosszú zenéket játszani. Konzisztenciája, olvasása és streamelési képessége rovására. A top playerje alapján kifejezetten nehéz megítélni, hogy valójában milyen játékos, nagyon sokat játszik ugyanis unranked nehéz mapeket. Ezek között is előnyben részesíti a tekket és az aimet. Amennyiben ráveszi magát, hogy változatosabb zenéket játsszon, és bepótolja viszonylagos lemaradását, egy valódi top player válhat belőle. Első helyezett Lexion. Lexion tovább szélesítette komfortzónáját, követte az előző top 1-ünk példáját, és TT helyett inkább HR móddal foglalkozott 2019-ben.
Számos impresszív player lett, mint nehéz farm és régebbi összetettebb mappen is. Sebességén kívül a játék minden szempontjából javult egy kicsit. Konzisztensebb, jobban irányítja a kezeit, jobban olvas, de a remegése megmaradt, mint védjegy. Egyik legerősebb pontja még mindig a célzása. A kényelmetlen patterneket is könnyedén eltalálja, amíg nem a zene végén vannak. A szíve nem bírja az ilyen megpróbáltatást. A hard rock további gyakorlásával és magasabb BPM megszokásával egy nagyon erős top player válhat belőle rövidesen.